Gyere, broda. Oda mentek Bandi. Jöttek ám. Na dobja rám a izét. Jönnek rám. Megtetői. Azt mindjárt leszedem. Lokkos. Nagyon szép. Tetőn ott figyel még. Lokkos. Az is? Az is, ha. Egy molót feldobtam rájuk. De... Még nem adtak ki. És kilőttem. Azt a vicet. Tudom az embert. És annyi. Nem is látom, hogy már csak egy van, basszanak. Én sem. Másképp oldalon még ott. Persze is berepült. Oké. Másik a hajón volt. Vágod, hogy kilőtted levegőbe a panzerfaust. Azt látom, hogy valami robbant, akkor az volt. Egyik küldözi a másikat. Felborult, úgy látom. Csak ők döntöttek el itt most. Aha. Ó, nem tudok oda menni, mert itt egy hegy. Jó van, látom, boldog. Megvan a 4-es. Erő! Nem tudom, hogy hoztuk le, mert én nulla üres tárral ugrottam ki. Ilyen 3-at lelőttem. Itt a fálnát, meg ezért volt. Van kompenzáció? Jön még egy, nem? Ja, ezek már ők, jó. Az én vagyok. Ezeknél van minden. Ha? Itt a spanya is. Spanya is. A spanya meg balra van. Látom őket, a dropot szedik, 3. Egy gránát el. Lefeküdt. Lefeküdt a... Tud valaki szedni. Ott van a fa mögött, fekszik. Bejussanak ide. Benn vannak a kocsimnál. Miért engem lőtt le? Miért nem téged? Lock. Nem van még egy Bandi. Ide bent? Igen. Nem, odakint van. A ház másik oldalon. Gyerek jelöli. Jött egy gránát. Mikor? Megvan. Halt a másik is. Még a gyereket fel tudod szedni. Vissza tudnak még itt hozni amúgy egyáltalán. Nem ezt meg a... Aztán 5-ös lesz egyből, bazd. Ó, ez is itt. Minden irányból! 3-an bazd. Kettő fekszik. Egyet nagyon rommá lőttem, bazd. 2 nok van. Akkor hol a többi? Hát még valahonnan sniper még. Hátulról. Assist. Beadta? Jó van, faszom. 2 assist. Csak ott van még egy! Lefeküdt szerintem.
Hallom, hogy lőd. Ott van a kéken valahol. Ott van a kéken, csak pont lefeküdt, Kéken. nem látom. Jobbra. Én jelöltem. De izének mondom, Kuncinak. Ó, hogy mellé lövök, és közben hátulról is lőnek. Igen, azt Egyetlen már... nap voltam, de jönnek rám. De jönnek át. Az megvan. Vigyázzam. Hol a hátatok mögé figyeljetek, mert jönnek kocsival is. Ó, rengeteg. Jaj, Kunci, vigyázz! Menet. Feri nem lesz visszahívva. Hát most oda már az ötösben nem Ők megyek. is azért jöttek volna. Elhiheted. Na most vagy jó épületben megyünk. Ott vagy Most volt. egy felborult kocsi. Az én mondtam. Hú, de szép. Ja. Hátulról! Nincs lőszerem. Elfogyott a lőszerem. Várjál, menj be, dobok. Mi kell? 762-es? Nem, 90 is. No, Már ott. rassol. Jöjjön ide. Akkor ezt visszavesztem. Ez probléma. Burulba a rendőrautó. Még meg van visszaívó. Hát ha Azt nálad vagy van, lehet akkor váltani? váltsál vissza. Granát! Ajaj. Vedd ki addira, vagy velém, ugye felveszem. Most már hátul. Kerítésen kívülről is van. Mindenhol is kapjátok. 15-en elnek hagyjuk. Mit csinálsz? Geci! Ezt láttad, he? De be volt árazva! Be volt bagolva, vagy nem tudom mi volt. Istenem. Egy másik meg behúzok. Ezt nézd vissza nyugodtan, ez be volt árazva a fegyverbe ezen. Ott arról jön egy. Most a hátad mögül. Ott, balról. Meg innen Jött, is. tehát látsz. Az már be is nyúl. Lépés. Hát ez beszoptat hun. Mondja be. Nem volt élet. Ez az. Ne add be magadnak Kocsi piért. jobbról. Már nem Jó. tudom erről. Ott jön egy srác. De amúgy is lőnek. Hát hagyj híleljek már, bebasznak. Viselkedjetek. Kéne, négy személyes, hogy mind a kettő. Gyök. Ez az. Jön mögötted. Lőjél rá. Csak pöröksz. Kifele mentél a körről. Ez a szép citromsárga autó nem feltűnik. Ez csak egy darabig lesz jó. Várjál, na magasan vagyunk és... Valami kéne. Ez tényleg bazdmeg, még ez se a kör. Itt ide, itt ez a lankás. Jön az UASZ. Kap. Mi az a fekete drop? Dropra. A busz megállónál. Mennek feléd, bandi. Merről bazd? Jelölj. Nincs egyet leszedett. Pont szintézni itt. Minivelben. Blight. Ez van ott füstölnek, hol voltunk. Ahhoz képest. Én meg beleszaladok bazd meg a nyomorultba. Az homlokon lő benne. Fúri. Az volt a gyereknek a neve. Kocsiuk kerek kétszer. Ott szalad, jobbra elszalad. Háztól. Most neked a lombkoron a takarásában van. Kocsiukat Kit nézel? akarnám, mert aha, Ja, ott vannak Jön- ketten. Ezek új jönnek vízföldök rá. A tetőn is van.
Na, Van mögött. Mennünk is kell. ott meg a dropnál is vannak. Jaj. Itt állj meg. Átugrott a fejszét. Igen, jön. Nagyon szép. Megvan. Nagyon szép. Ezt benéztétek ki. Ezt csúnyán benéztétek a pöcsarcúak. Kell út úgyis. És Frag meg Smoke ilyenek kinének nekem. Ennél van mind a kettő. Frag és Smoke is. Meg legalább most már hoztok egy UASZ-t. Amiből ki tudtok mind a ketten lépni. Secret key. Miért nem mentek secret-elni ezek a buszok? Mert a bózik. Igen. Bandit, bizony, bizony. Hátrafele lő. Ó, van. 7 droppos, ott egy droppos. Igen, ott van egy droppos. Az visszalőtt a Szia, tetőt. tetőről lő. Fú, de utálom az ilyen. Ott. Szép. Nem hajlok meg. Lent is van egy bandit. Kocsik közt. Azokat figyelj, hajtsa kifele. Nyomja kifele, meg 5-öst fázis, azok meg is halnak. Valami kocsiért felé. Nincs benne senki el. Ja. Jaj, jön felém! Ja, ez már üres? Jön egy másik, várja. Ügyösen, Tomi meg rád. Így megállt, nagyon jó. Van. Hát az Van, az ide. a bővem, hát gyűjtöm őket. Tessék itt. Várj, jön felénk a másik, gyere. Elüt. Lop. Nagyon szép. Ember, mi van veletek? Most már 4 kocsink. Ott meg egy... Jön még egy. Na, jó lesz, hogy megint vizét épít. Van már elég kocsink. Tehát itt kicsit még elbóckodhatunk 5 percig. Engem meg foganyújtunk egy 25-ös. Ott a izés. Úgy beállt elő. Ez a szép fejeztől. Ránk a kocsit. Rájuk zúzzunk. Hát az egyik fekszik, érted? Most szarik fel. Legalábbis így néz. Már fölzett. Jó, akkor álljunk meg itt. Azt ők dobták az elsőt. Megy ám a gránátpárba. Olyan, ott fent a dombról látnak téged, nincs jobbról. És láttam is piros. Autó mögött vannak még mindig. Az. Robbans rájuk az autó. Na most szoptátok be, srácok. Adjál már, mennyit kapott. Egyik nokkos. Ki vagy? Egyik nokkos. Szedi a tárcát. Jön várja. Aha. Próbál finisálni. Karod nincs betöltve. Nagy égés lesz, Julian.
Lángra gyűjt a mester. Isten, mindjárt megyek, Tomi. Lehet nem bírom be. Jobbról is jönnek. Ott lesz a fánál egy. Ez kerüljé. Nagyon jó. Na most úgy is lesz ezek, hogy már elszakadtok. Aha, MK-val, droppos fegyver, jó. Legyen csak egy rakáson, hát. Oda kellett volna adja Bandi a javítókészlet. Szép, ez nagyon belenézett. Bandinak van javítókészlet a mellényhez meg a siszakhoz. Hát ha be tudod adni, tényleg. Nem szabad ilyen. Ott lesznek a füstnél? Igen. Vagy itt az épületnél? Hát azt nem tudom, hogy épületé van-e. Ugye ketten élnek, tehát kizárás alapon azt füstölt, aki lelőttél, hogy védje. Fel tudja szedni. Na ott van bent a füstben, láttam. Aha, engem szúrtak ki. Jó. Aha, ott van a fa mögött. Nem látom egyiket, az a baj. Egyik Aha, van. nagyon be. Fa mögött. Jó, csak melyik fa mögött? Meg én még a füstöt látom minden, az a baj. A mögött, a fa mögött, igen. Amit Igen? Kapott. Jelölöm. Itt van. Nagyon Gyönyörű! Ó, Geci szép.